korán kelve, korán érkezve, még van 2 óránk a beülésig, de van szobánk itt a hotelben, amit nagyon köszönök a Bankó Kaszinónak. Menjünk be, vegyük át a szobát és nézzük meg, milyen a hotel és milyen a szobánk. És most elfoglaljuk a szobát, ha minden igaz. Íme a szobám, gyere be nyugodtan. Mutassuk meg a szobát, így vár minket. Íme szép romantikus ágyunk, szerencsére nincs összetolva. Úgyhogy amit még szeretnék elmondani a versenyről, ez a Bankó Masters, 170 euró a nevezés, és 100 000 garantált a nyereményalap. Több mint valószínű, hogy ezt megugorjuk, nem tudom, 105 000, 110 000. Eddig 65 ember jutott tovább, ha jól láttam. Az azt jelenti, hogy 650-en indulhattak körülbelül, de szerintem nem 58-an, nem ez mindegy, ez jelentéktelen. Mert 3-kor kezdünk, 12:54 van, még van 2 óránk, nem akarták ideadni a szobát, mondták, hogy várni kéne, 3-tól lehet elfoglalni, csak az a baj, hogy 3-kor nekem már be kell ülni és játszanom kell a regulát. Úgyhogy, ja, majd most bemutatom még nektek a konitermet, a medencét, a szaunát, nem biztos, hogy most a verseny előtt, szerintem a verseny után vagy este, ami után tovább jutottam, valószínűleg, de az eddigi múltból visszagondolva, a rekordom ez 1,5 óra, mint játékos, itt 2-szer voltam, egyszer fél óra, egyszer 1,5 óra, mind a 2-szer előről tettem be, hogy ilyen áthallásos legyen a szöveg, és 80%-kal kiestem, egyszer meg 55-tel, úgyhogy teljesen mindegy. Majd most a Bankó Mastersen. Köszönöm a Bankó Kaszinónak, többször nem köszönöm meg, hogy ne legyen ez ilyen nyalifali, úgyhogy tovább. Gyakorló szerencsejáték függőként, ez nekem nagyon jól jön. 20 euró Lucky Chips a Bankó Kaszinóban, amit gondolom fel lehet használni roulettre, blackjackre. Szerintem minden szobába tesznek, úgyhogy mindenki szerencsét próbálhat egy városnézés előtt után. Mivel szigorú diétán vagyok, így diétás kóla és egy csirkemelles szendvics. Megérkeztünk, hogy tudjak range-ekbe gondolkodni normálisan, és a post-op játékom is a helyén legyen, egy dupla whisky kólával indítok. Jó lett! Nem is annyira drága itteni viszonylatokban szerintem. Bemutatom a regisztrációs kártyámat. 8-as asztal, 7-es szék. Most jutom egy korcsot, de már nehezebben beszélek. 8-as asztal, 7-es szék. Most 15. Összeadva, nem tudom ezt most miért mondtam. De láttam Györgyi Krisztiánt egyébként, úgyhogy egy reg már van a versenyen. Ez jó, belefagyott ez a jég. Hogyha kiesnék, akkor majd az alkoholra fogom. Egyébként részegen ittasan nem szoktam játszani, de ennek most ez a napja. Feszültséglevezetés. Remélem, hogy lassabban fogok játszani, és akkor túlélek legalább egy órát, 1,5 órát, megdöntöm a rekordot, még 2 órát itt leszek. Ha más nem, megyünk holnap haza a reggel után. Fogom még felvenni, csak gondoltam bejelentkezek, hogy megvan a regisztráció. Nagy nehézségek árán az is, nehezen értettük meg egymást, hogy én már be vagyok regisztrálva, és csak a nevemet kell megkeresni. Úgyhogy hajrá, hajrá, hajrá! Végre éljek már meg egy második napot. Túléltem az első szünetet, ez nagyon nagy szó. Érdekesebb partikat mondok, meg hogy megittem azt ugye a dupla whisky kólát, érzem. Legelső partiban már volt egy 4 színem, ami után 4 szín nyitott sor lett a turnön, és mi lett a river? Nyilván egy blank, semmi, közelébe se, az eredeti emelőnek se lehetett semmi, de bluffben nem fogok fordulni. Volt 7-8 S-sem, már nevettem magamban, amikor megkaptam a 7-8 S-et, mondom, az nem létezik, hogy ezzel esek ki. Volt egy raise, volt egy call, én nyilván calloltam, volt még egy call talán, flop 4 szín, mondom, nyitott straight flush, mondom, Jézusom, ez fájni fog. Volt egy bet, én calloltam, call, turn flush, check, legjobb pozíció volt, check, beteltem egy nagyobbat, call, mondom, uram, mi lesz itt a vége, még egy káró lejön, és akkor nézek magam elé, vagy káró 10 vagy káró 5 kell, mert akkor nagyon jó vagyok még egy káró ászt ellen, vagy káró király ellen. River blank,
És olyan 12-3 ezer lehetett a kassa most, azt nem tudom, hogy ezt elhibáztam el, mert volt, hogy 20 akárhány ezrem, hogy ezt overbe túlink kellett volna menni, csak mi az, ami rosszabb, és biztos, hogy megad. Hát most mondjuk jobb flash nem nagyon van kint, rosszabb flash kevés van kint, 2 pár nem tudom, hogy megad-e, és így beteltem szinte egy potot, megadta, és én ha jól láttam, autokol, ha jól láttam, akkor egy 4-5 1 dobott, tehát egy rosszabb flash dobott, megtalálta a rosszabb flash, szerencsére neki az RNG. Ami még volt egy ászpárom, volt egy 10-6-om, az a 2 pár floppoltam, kis pot, nem érdekes, volt egy ászászom, volt egy 1004-ig emelés, ez talán 400-as vaknál, vagy inkább 400-as vaknál szerintem, egy 4001-ig, a cold call, nem értettem, call, flop 6-6-7. Call, én betettem egy fél potot, mert 6-6-7 és egy szín volt a 6-os 7-es, más nem is lehetne egy szín. Call, a cold call-oló, turn király, és all-in mentem olyan, hát majdnem pot körüli pénzzel, a kicsivel több minden, neki volt pot körüli pénze, és dobott, úgyhogy 40 000 volt a kezdőzseton, 42-3 ezer az átlag most, lehet valamivel több, nekem van olyan 70 000, úgyhogy egész jól állok, szorítok saját magamért, hisz utólag látja ezt a videót bárki, nem tud, mondjuk így még izgulhat a videón belül bárki. Körülbelül ennyi érdekesebb partiban voltam benne, de az első 2 parti, ami benne voltam, az csak vitte a zsetont, úgyhogy nem mondom, uram, megint el fogok fogyni, vagy bekerülök valami coolerrel, és elő leszek, és hát nem coolerrel, meddig se coolerrel estem ki soha az a 2 alkalommal, beteszem valahogy előről, és akkor viszont látásra megyek haza, de egész jól állok, egész jól kapom, szerencsére. Volt egy ászkirály all-in, egy short ellen eldobta, ez se érdekes, körülbelül ennyit tudok elmondani, és érzem a whisky kólát, a dupla whisky kólát, még ezt is el tudom mondani. 30 perc szünet, és belevágunk a lecsóba, és regeskedünk tovább. Ne pourra jamais s'en servir pour te blesser. Valószínűleg az operatőröm bealudt, túléltem a második szünetet is, most van a második szünet. Egy nagy öröm a számomra, kiejtettem egy 3-as párt 5-ös párral. Mit tudok még elmondani? Volt valami olyan kasszám? Szerintem, meg most van egy srác, aki nagyon-nagyon szereti, pedig deepen vagyunk nagyon, dámákat, meg ilyeneket UTG limpelni, és most, hogy belimpelt egyet, és a király 7 offommal így vertem meg, de úgy, hogy flop, ász, király, kicsi, bemaradtunk a vakok, meg ugye az UTG, check, turn, most így meg nem mondom, valami alacsony lap jött, check, river 10, check, hát nyilván checkelek, mondom már, ja igen, turn 4-es, tehát duplázódott a flop 4-es, úgy volt, hogy ász király 4 volt a flop, turn 4, check, körbe ment a check megint, river 10, check, mondom most mi ellen érték, semmi ellen nincs érték, majd checkolok, checkeltem, és majdnem potot belehívott, a fél pot felett belehívott, mondom hát vagy bubi dáma, leesett a sora, vagy jobb vagyok, nem tudom elképzelni, nem tudom mit csinál, vagy mi ez, úgy se dobom, és call, és akkor mutatta a dáma párt, nem tudom, a 10-esek ellen, csak a 10-esek ellen betelhetett, mert blöffölni meg nem volt értelme, úgyhogy így állok, átlag felett, még egy szünet túlélve, hallgassátok ezt a hangulatú zenét. Pont vége, nem. A lapjárásom az valahol a tragikus és a botrányos között van. Volt egy ászkirályom és egy ászdámám, viszont azt prebe kellett már csapkodnom, mert ilyen 25-20 BB környékén volt, és rám rézeltek, pont vakon voltam talán, és így, ami elmondható az elmúlt időkből, volt talán egy kólom vagy 2, így pre, és amúgy dobálások, de tényleg, vakon, mert ugye bemeltek, mindig a vakomat elvitték, tehát botrány, most is ilyen 30 BB körül vagyok, úgyhogy ászdám, ászkirály, és így ennyi. Ezt tudom elmondani az elmúlt 2 óráról, vagy mennyi? Tehát, hogy tragikus, ez kritikus, de tényleg. De elmondhatom, hogy top 100, így jól hangzik. Teniszben az már elég jó. Sajnáltam, hogy az ászdámánál és az ászkirálynál dobtak, inkább mutassanak jobbat, mákoljanak, legyen esélyem duplázni. Kerüljön be a zseton. Legyen esély a duplázásra. Így nincs. Úgyhogy várom a lapjárás javulását, és mindenkinek sok szerencsét, kivéve ellenem, aki itt van a versenyen most jelenleg. Vagy egy asztalon velem, vagy nem tudom, mert van magyar és az asztalomnál. Találkozunk, remélem, a következő szünet után, mint még mindig bent lévő játékos. Még játékban vagyok, gondoltam, hogy új helyszínen veszem fel. Jön a következő szünet, vagyis most van a következő szünet. Miért fogdosom mindig? Mondjuk most már leszokok róla, és leszokóban vagyok, a függő vagyok a szakálimitálásnak. 30 vakon van, dupláztam 6-osokkal. Ázdáma ellen lejött a 6-os, de vissza 4 színe volt, szerencsére nem javult le, 20 BB-vel mentem all-in kb. Volt egy királypárom, úgyhogy ja, menetünk tovább. Ki nem maradjon, mi 48-an vagyunk. Az biztos, hogy minden rekordot meg fog dönteni. Na ez ennyi volt.
Sajnos, nem sajnos. Csak gyorsan a kiejtőről pár mondatot. Volt ő a chip leader az asztalnál, és ő volt a kisvak vagy a nagyvak, és volt egy open push, szerintem buttonről. Volt egy open push 23-4 vak, és eldobott egy bubi párt mutatva. 3x-elt, 7-4-essel, én visszatoltam rá 6-os párral, eldobta, majd UTG limpelt. Én nem is gondolkodtam most, hogy most csapda vagy nem csapda, nem érdekelt, mert volt 14 vakom, vagy 15 vakkal, szerintem 15 vakom se. Ász bubi off, betoltam, kólolt, mutatott egy király párt, flop bubi, mondom uram, de olyan gyorsan osztottam, nem tudtam imádkozni se, mert olyan gyorsan lopta az osztó, nem jött se ász, se bubi, úgyhogy kiestem 37-ként talán, a 250-ből vagy 260-ból, mondhatnánk, hogy szép eredmény, de erre szokták azt mondani, hogy se ér, úgyhogy ennyi, megyünk haza holnap, tök jó volt, laphalál volt, amik voltak lapok, annyi a szerencsém ezen kívül, hogy azok eltaláltak és jók voltak egyébként. Tehát, hogy nem lehet panaszom, hogy arra igen, hogy kevés lap volt jó, amit kaptam, viszont azok betaláltak vagy jók voltak, ez az ázbubi se volt olyan rossz, még erre is kaptam egy top párt, csak hát édes kevés volt. Sajnos, úgyhogy ez van, de hát köszönöm mindenkinek, aki megnézi ezt a videót, és megosztja, vagy lájkolja, vagy kommentel, reméljük még találkozunk, akár itt, akár máshol. Sziasztok!